hogyha ez ugye sikerült ide regisztrálnunk a Mediafire-re, a Signal Papa, ugye, akkor bemegyünk a My Files-ba, itt lesznek a fájlaink, amiket feltöltöttünk. Akkor rányomunk az Upload-ra, begin Upload. Ezt meg kell nyitni. Utána keresünk bármit, ami errefele van, vagy amit fel akarunk tölteni, mindegy, hol van. És akkor elkezdjük az uploadot. Akkor most várunk. És meg is van. Ide rányomunk. Tada! És itt van. És rányomunk itt a copy linkre. És utána már csak az a dolgunk, hogy felmenjünk a YouTube-ra. Írunk egy levelet. És Ctrl-V-t nyomunk, és itt lesz a levél. Hát, köszönöm a figyelmet, sziasztok!